és iszunk innentől kezdve. Fantasztikus, nagyon jó. Én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttem hozzátok, meg hogy egy két történetet elmesélhettem az életem. Nagyon remélem, hogy még sokat fogunk találkozni valahol. Felszültük, hogy hol. Érezd nagyon jól magad a 30. születésnapodon. És... De majd szívészkedjenek majd a fiúk. Mindenkinek jó szórakozást kívánok.